Na, szia! Hát én nem szoktam videókat készíteni, de ez a remek mű megérdemli azt, hogy készüljön róla egy videó. Hát ez nem is egy láncfűrész, ez egy műalkotás. A furatokon keresztül a forgássebességtől hűti a láncfűrész a fékszalagot, hogy ne égjen le. Na meg a műanyagnak a kidolgozása, hát az egyszerűen fantasztikus. Ilyen kemény anyaggal én még nem találkoztam az életbe se. Hát az előző gazdája ennek a szegény láncfűrésznek. Hát annak inkább csak 2 fadarab való, hogy azzal csiszolja el a fát. Ennyi belekövesödött sarat én még egy gépben nem láttam. Ezért nem te vagy a hibás, mert te nem használtad a gépet, de az előző tulajok, hát nem is értem, azok szakbarbárok. Mint ahogy te is mondtad, hogy egyes emberöknek se láncfűrés, se fűkasza, semmi nem való. Típködjék gazzal a készt gazzal, a fát meg csiszolják egymáshoz, azt úgy törjék el, ahogy bírják. Ja, küldök majd neked valamit a izéhez, a kis gyilkoshoz, egy másik tetőt, mert ami rajta van, azon van egy kis bibi, ez meg egy vadonatúj, és ez is nagyon kemény anyag, úgyhogy ez sokáig bírni fogja majd nálad. Na, szia, ennyit akartam. Úgyhogy ez a kis gép, ott vannak benne a kis gyönyörű kis kidolgozott kialakítások, ami mind arra szolgál, hogy a gép minél hosszabb életű legyen. Minden kis darabnak, minden kis formának saját kis speciális szerepe van a gépbe. Ilyen gyönyörű kidolgozást, hát én még nem is láttam. Mintha ezt a gépet nem is ember tervezte volna. Ezt megfogta a jóisten, és lerakta a földre szerintem. Ilyet én még az életben nem láttam. A fékszalagban lukak, a hűtés véget. Ez egyenesen fantasztikus. De még majd szétszedem és teljesen kitakarítom, ha lesz rá időm. De most csak ennyire volt időm, de hát úgy képzeld el, hogy a fékszalagra végig rá volt égve a trutyi, a lukak el voltak tömődve, az összes kis járat mind berakódva. Úgyhogy a legközelebb teljesen szétszedem, és teljesen kitakarítom, ahogy megérdemli ez a gép. És itt csak egy fékdekniről beszélünk, amiben ilyen kifinomult kidolgozások vannak. Úgyhogy nem is tudok nagyon mit mondani, mert néha már a hangom is elcsuklik. Hát ez egy gyönyörűség. Ez nem is egy láncfűrész, hanem egy csoda. Na, szia már barátom, csak ennyit akartam mondani.